Sziasztok! Itt van velünk Varga Bence, többszörös Európa-bajnok, a magyar junior csapat jelenlegi teamleadere is. Szia, Beni! Szia, Alex! No, akkor a 20 villámkérdés. Kész vagy? Hadd szóljon. Oké. Earl vagy Efrem? Efrem. Tengerpart vagy síelés? Tengerpart. 10-es játékban az 1 millió dolláros lökésedet kire bíznád? Fedor Gorst. Itthon ki a legkeményebb ellenfeled? Bezdánati. Kit tartasz a valaha volt legnagyobb játékosnak? Csak pool. Pool, nem, tenisz. Teniszbe a Federert, poolba pedig Riest. Oké. Mi az az eredmény, amire a legbüszkébb vagy? 4 Európa-bajnoki címem juniorba. Melyik a legbüszkébb? Melyikre vagy? A 14/1. Oké. Oké. Milyen zenét szeretsz? Gyakorlatilag mindent. Magyar zenéket elsősorban. Jelenleg kit tartasz a világ legjobb játékosának? Joshua Filler. Mi az a vereséged, ami a mai napig legjobban bánt? 2011-ben junior világbajnoki elődöntő, 11-10-es vereség, és egy VB döntőt játszottam vele. Ez fájdalmas mai napig. Eléggé. Kutya vagy macska? Kutya. Kedvenc kajád? Gyrosz vagy pizza? Mi a kedvenc sport, amit csinálsz vagy nézel a biliárd után? Tenisz. Ki szerinted itthon a legerősebb mentális játékos? Hú. Szerintem én. Hogyha mondhatom magamat. Mondhatod, persze. Kedvenc játéknemed? 10-es. Sör vagy bor? Sör. Kedvenc asztaltípusod, asztalmárkád, amit szívesen játszol? Dynamic 3-as. Ananász a pizzán, igen vagy nem? Biztos, hogy nem. Életed során volt-e valamilyen sztár szerelmed? Énekes, színésznő, bárki? Jennifer Aniston. Ki az a játékos, akivel szívesen játszanál 100 nyertig egy meccset? Külföldi. Joshua-t bevállalnám egy 100-asig. 5-ös golyóban mit szeretsz, ha lila vagy ha narancssárga? Narancs. Köszi, Benni. Én köszönöm.